Én az ilyen bátor katonát, mint te! Megbecsülöm! Nem mondom, tanítottalak, hogy vigyázz magadra! Adi anyagot nem veszek! Becsületes vagy, nem pedig len bátor! Csak büszke ne legyen a magunk fajta! Általában elmondhatjuk, hogy nekünk közönséges embereknek a vereség vagy a győzelem nagyon sokkal. Az a legjobb nekünk, ha a politika csak toporok, nem hoz se tét, se tovább. Én jól ismerem az embereket, én vagyok Kurási Mama. Hallottatok volna, mindenki is lett. A megbeszélgethetőség az az egyetlen remény. Addig valaki, akire nem tudjuk a nevét, mégis számba kell vennünk, hogy minden rendben legyen. Rálod-e minden? Nézd meg, ismered-e? Ismered? Ha jön, szét a pitom! Da! Mit? Ember ültő helyében nem lázad! Örökkéntig nem lehet béke nélkül élni. Ne jöjjön közelebb a fejszényével! Ez nekem túl szoros kapcsolat volna. Maga a csatamező kiírálja. Szerencsének hart és vér által kell elpusztulnia, mert bűnös születésétől fogva! Nekem egy a célom. Magamat, a gyerekeimet és a kocsit átmenteni a háborút. Tisztességes emberek vagyunk. Összetartunk. Nem lopunk, nem gyilkolunk, nem fosztogatunk, és mégis egyre mélyebbre süllyedünk. A tolvaj, a gyilkosok volna, talán tele volna a has. Az erény nem kifizetődő.